Dicsértessék, Giro Kanapi, ugye a Hondától, ez ilyen 3 kerekű motorkecske, őkkel megy pajta lelet, mentünk érte, és elhoztuk. Na, első tanács az volna, ha megfogadjátok, hogy olyan ember, aki nem motorszerelő, vagy éppen nem látnok, az ne vegyen olyan motorkerékpárt, ami nem indul be és nem kipróbálható, mert az eladó szokta mondani, hogy ó, csak egy karburátortisztítás kell, és akkor teljesen új a motor. Hát igen, amikor megvásárolod, ennek tudatába elviszed a szerelőhöz, hogy csak a karburátort kell megmókolni, meg egy-két dolgot, hát az kb. Az a karburátor tisztítás, az felér majd egy motorgenerállal, tehát ne hagyjátok magatokat becsapni, mert aminek ugye karburátor tisztításra szorulna az a motorkerékpár is, amúgy jó lenne, azt szerintem azt a kis pénzt rászállná a eladó, és akkor megcsináltatná, és akkor sokkal többé el tudná adni a motor kecskét, hogyha működik, tehát ebben nem kell beleugrani, ezt ott kell hagyni mindenképpen, aki mondom nem motorszerelő, vagy nem látnok, ugye a látnok az belelát, hogy mi a baja, de így, ez így egy nagyon zsákba macska. Ő is egy frissen vásárolt, de pajta lett. Na most itt is az van, hogy hát ez valamikor működött, ugye 1900 valamikor, hát bizony itt ez már megette a kenyere javát, tehát itt a főtengely szimerenken keresztül a dugattyú, henger, minden szívszaron keresztül cserélnünk kell. Ugye előttem volt valami idősebb motorrestaurátornál, kicserélte itt az üzemanyag pumpát, meg mit tudom én, miket javítgatott rajta, csak nem tudom minek cserélt pompát, mert nem bírta beindítani, mert ugye a üzemanyag az nem folyik belőle, tehát pompát hiába cserélünk, hogyha az üzemanyag nem folyik a tankból, meg ugye tovább nem is vállalta, de mondom, nem is csodálom, mert szét kell húzni ezt a blokkot, mert ugye nincs benne semmilyen kompresszió, mondjuk olyan gyűrű hézag mellett nem csodálom, meg ugye volt ez már mókolgatva, mert itt a felfekvő felületeken a piros paszta az már megjelenődött, tehát a hengerfejet is piros pasztával rakják föl. Atya úristen! Na, meg a dugattyú, most erről megy itt a telefonálgatás, mert nem nagyon van ezekhez a motorkerékpárokhoz alkatrész, de ő sem a gyári már, mert én úgy emlékszem, mert már nem az elsőt javítjuk, hogy a gyári az 3 gyűrűs, ugye 10-es csapszeg, nem tudom még honnan szerezünk, de majd szerzünk, de mondom, úgy emlékszem, hogy 3 gyűrűs, de majd kijavítotok, mert itt mindenki motorszerelő Magyarországon, ugye. Na meg ugye az volt itt a panasz, a fő panasz, hogy ugye a berúgókar, ebből állapították meg, hogy nincs benne kompresszió, hogy a berúgókar semmilyen ellenállás nélkül lehet rugdosni. Hát az a berúgókar azért lehetett olyan könnyedén rugdosni, mert hiányzik belőle egy fogas kerék, ugye, ami itt a variátorba, körmök segítségével megkapaszkodna. Ez egy ilyen Bendix elven működik. Hát azért ment ez ilyen könnyedén ez a berúgókar, nem azért, mert nincs benne kompresszió, de amúgy kompresszió sincsen benne. Ugye a féltengelynél is kellene cserélni szimeringet, mert bizony az enged, mert látszik a féltengelyen, hogy tiszta olajsár. Akkor cserélünk nála variátorgörgőt, meg mindent is cserélünk nála. Csak ugye ment itt a matek, aztán kurvára sokba kerülne ez a tranzakció, úgyhogy osztottunk, szoroztunk, azt lényegében megbeszéltük a ügyféllel, hogy egy induló képes, használható motorkerékpárt fogunk belőle csinálni, annélkül, hogy teljes mértékig rálocsolnánk neki a fél éves fizetését. Ugye kapaszkodjatok meg, ez a kis talicska kerék, ez ugye egy 6 colos Dunlop gumi, ami már agyonra ki van repedezve, ugye mind a 3 gumia, őt lehet gyáriba kapni 44.500 forint. Na, számolják csak a 3 gumi, az első gumi is van egy olyan 13.000 forint, lehet itt osztani, szorozni,
Érted, azt az embernek csak kerekedik a szeme kifele, és akkor még hol van a többi része, mert ezek csak, amit elmondtam, így a nagyja, meg még hol van az apraja, hogy a tankot ki kell venni, meg blabla, átmosni, meg a gyújtás kapcsoló, fityeg, lötyög, de az nem is tudunk mit csinálni, hiszen olyan gyújtás kapcsoló szerintem a világban nincsen, ha csak nem találjuk meg azt a másik diót, vagy valami mást, ami ugye megfelelne hozzá, de nem hiszem, mivel ez valójában egy belpiacos motorkerékpár volna. Ott van, csing-cseng-csung írás, ez egy belpiacos gép. Na mindegy, úgyhogy ebből kell nekünk, ebből a pajtaleletből összevarázsolni egy olyan használható kecskét, amivel el lehetne menni a bódba. Ugye itt előttem felszólaló szétszette itt a karburátort is. Hát mi szét fogjuk szedni még egyszer, mert ez volt elvileg tisztítva. Na, de ugye a gumit, hát na, a gyári az 44 000, de mi találtunk olcsóbbat, úgyhogy azt fogjuk majd megvásárolni. Aztán ugye szerzünk hozzá a dugattyút, fel lesz fúrva, megvesszük hozzá a tömítéskészletet, bla bla bla. Egy ilyen Bendix idézőjelben mechanikus kereket, ugye majd bontottan valahonnan vadászunk, és akkor valójában majd rakosgassuk össze. De ugye ennek volna teteje is, mert az egy kanapi, de az már nincsen meg, ugye meg a szélvédő is el van vágva, itt még a ablak törlője megvan, de ugye le van róla véve a törlő, meg valami filztól kupak van ide ráhuzigálva, meg ilyenek vannak, hogy a spirál csak így van itt a levegőbe. Na, úgyhogy ilyet nem igazán szabad vásárolni, kivétel akkor, hogyha te otthon munka után megbitykölöd. Jó, úgyhogy ezt mókoljuk le jelen pillanatban, de szerintem berakjuk a hátulját, azt meg ki a francba, mert van 1000 más dolgunk is, megvárjuk, még a alkatrészek beérkeznek hozzá, aztán úgy fogunk majd neki. Ugye itt most ugye szétszedünk minden motort, megnézzük, hogy mi kell hozzá, és akkor rendeljük az alkatrészt, aztán nem nézegetjük itt 2-3 napig, még megérkeznek hozzá a cuccok. Na, úgyhogy ennyi voltam, köszi, hogy néztél.